Jó néhány hónapra elegendő eledel és számtalan pokróc gyűlt össze a győri állatmenhely kislakói számára. Az idei szilveszter napján is összeálltak a győri és környéki futók, állatbarátok, akik adományaikkal könnyebbé tették az intézményben élők és dolgozók mindennapjait. A tavaly nagy sikerrel és rengeteg adománnyal záruló jótékonysági futást szeretnék hagyománnyá formálni a szervezők. Ezt tavaly találtuk ki, hogy csinálunk szilveszter napján egy ilyen közösségi futást. Elég jó a győri futók közösség, sokan vagyunk összetartóak, és így találtuk ki, hogy akkor szilveszter napján az állatok nem bírják ezt a tűzijátékos történetet, nem is tudom, hogy tudom ezt jól megfogalmazni, és ilyen címszóval indult, hogy a petárdáját inkább a menhelynek vásárolja valami ételt, vagy az aktuális, ami éppen kell a menhelynek. Ezért a szervezők idén is felvették a kapcsolatot a menhelyel annak érdekében, hogy valóban a szükséges dolgokat tudják összeszedni a számukra. Így az eledeleken kívül érkezett macskaalom, használt ágynemű, valamint plédek, amelyek meleg fekhelyként szolgálnak a hideg napokon. Most már második alkalommal szervezik meg a részünkre ezt a jótékonysági futást, illetve állataink részére. Ez nekünk nagyon sokat jelent, mert a tavalyi alkalommal is több hónapra elég macskahalmot szedtek nekünk össze, ami nagyon nagy segítség volt, mert azt ugye vennünk kell, mert az folyamatosan fogy. Idén leginkább most már kutyaeledelre kellett gyűjtenünk, mert macskahalom az most a karácsonyi időszakban összegyűlt. Nem sokkal később aztán érkezik a mintegy 80 fős futó csapat a marcalvárosi kiserdőbe, és kezdetét vette a bemelegítés. A résztvevők száma szinte megduplázódott az idei jótékonysági futásra. Nagyon örülök, tavaly nem volt ekkora nagy létszám, de viszont akkor is már látszódott, hogy ez az esemény ez valószínűleg sok embert fog majd megmozgatni, úgyhogy én személy szerint nagyon örülök neki. A tervezett táv 6 kör volt, mintegy 5 kilométer, de a legfontosabb a jótékonykodás mellett az volt, hogy érezzék jól magukat a résztvevők.